Sziasztok! Elhoztam nektek egy paranormális történetet. Az egyik... Várjál. Én most a padláson vagyok, úgyhogy onnan veszem a videót. Amikor a lárma túlságosan hangossá válik, Emma Ruggles otthonában az asszony felkiált: gyerekek, kérlek, játszatok csendesebben. Ez mindig használ. Két ricsajzó kislány engedelmeskedik neki. Ruggles jól megérti magát két gyerekkel. Ez azért szokatlan, mert a két fiatal lány már hosszú évek óta halott. A gyerekek nagyon szeretnek lépcsőkön szaladgálni. Na mindegy, ezt nem tudom leolvasni, annyira paranormális vagyok én is. Angliai Devon mellett Form 300 éves házában néhány nyikorgó hangot hallani, mintha valaki a régi készítésű hintallovon ülne. Halljátok, de amúgy nekem is nyikorog. Nem tudom, hogy hallani, figyeljétek. Szobámban. Lássátok, hallani. És nekünk is nyikorog. De tényleg. Halljátok? Hosszú évek óta. Várjál, hol voltam? Gyerekeket nekem is van 4. Szeretettel jó fogadom őket. A zaj általában nem zavar, ám egyik délután kiszaladtak hálószobából, és elkezdtek ugrálni a lépcső fordulónál. Kimentem az előszobába, és hogy fejezzék be a hangoskodást. És ők abba is hagyták az ő idejükben a gyerekeket, engedelmességre tanították. Férje Bill, aki nyugdíjas mérnök, akkor találkoztak a kis szellemekkel, amikor a faluba költöztek. Hálószobából kiszűrődő hangokat azonnal meghallották. A macskájuk, kutyáik meg szoba telébe sem volt hajlandó menni. Később egy okkult történet érdeklődő barátjuk látogatta meg őket. Na, ennyi is lett volna ez a videó, remélem tetszett, ha igen, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, a következő videóba írd le, mi legyen, csapass egy lájkot, iratkozz fel, sziasztok!